Sziasztok gyerekek! Pár napja a szerelmem nagymamájánál voltunk Ágnes napot köszönteni, és ahogy szó szót követett a nagypapája, hát panaszkodott, hogy nem tudott egész éjszaka aludni, nem hunyta le a szemét, ami hát ebben a korban nem is különösebben nagy csoda, hiszen a 8. X után ez egy típus tünet, amit az idősek szenvednek. És ahogy eljöttünk, akkor hogy azért elgondolkoztam ezen, már korábban is járattam az agyam ezen a témán, hogy milyen érdekes, hogy az idősek hát keveset alszanak, olykor előfordul, hogy egyáltalán nem, és hogy a kisgyerekek, a kis csecsemők pedig hát jó néhány évig irdatlanul sokat, hát a csecsemők gyakorlatilag szinte alvással töltik az egész idejüket, éppen csak, hogy a szoptatás idejére, meg mondjuk a fürdetés idejére ébrednek föl, mit tudom én, a 24 órából 2 vannak fönn, vagy mondjuk 3 jó esetben, ha sokáig tart a szoptatás, és a többit alvással töltik. És hát arra a következtetésre jutottam, amit egy ilyen hasonlattal tudnék megmagyarázni, hogy a gyöngyhalászok családjában a fiatal gyerek az első lemerülésnél, hát bizony akár mekkora levegőt vesz, hogy teli szívja magát levegővel, bizony csak egy rövid ideig tud lemenni a víz alá, és a bátyjai, meg a szülei, akik már gyakorlott merülők, azok bizony egy levegővel akár, mit tudom én, 2-3 percig is, nem tudom most pontosan mennyi a gyöngyhalászoknak a rekordja, de hát nagyon hosszú ideig tudnak a víz alatt lenni. Míg hát aki kezdő, az esetleg csak egy fél percet tud. És már ebből levezethető, hogy az ember ugye nem csak anyagból áll, hanem test, lélek, szellem, és van preegzisztenciája, és egy hát kényelmesebb, bizonyos szempontból kényelmesebb világból jön, ahol nincs szüksége az alvásra, és amelyik világhoz tartozik, és amelyik világba, hogy időnként vissza kell mennie. A csecsemőnek szoknia kell ezt a szellemnek, ezt az anyagba zárt üzemmódját. Ez egy borzasztó nehéz dolog. Ez hasonlít ahhoz, mint ahogy ugye a gyöngyhalász lemerül, és aki közületek már párszor visszatartotta a lélegzetét, annak nem kell ezt most magyarázni, hogy ez mivel jár. Nagyon nehéz ez az üzemmód, ez az anyagba zárt üzemmód, amiben van az ember. Hozzá kell szoknia, évek kellenek hozzá, hogy a kis csecsemő is, hogy ne kelljen neki hát a nap túlnyomó részét a testén kívül töltenie, hiszen az alvás és az álom, mint a halál kis testvére, már ebben a megfogalmazásban is jelzi, hogy a szellemünk az eltávolodik a testünktől, de nem végleg, hiszen ugye reggel még visszatér vele, és méghozzá ugyanabba a testbe. Ezért hát szükségünk van, rendszeresen szükségünk van arra, hogy a szellemünk ebből a rabságból, ami a testbeöltözöttség, amit a testbeöltözöttség jelent, hogy ebből időnként kiszabaduljon. Aki pedig már ugye 8x-et, meg 8,5x-et eltöltött itt a Földön, és jó sokat volt anyagba zárva, az pedig már nyugodtan kibír egy 24 órát, vagy 2 napot is, hogy itt marad a testébe zárva, és nem lép ki belőle.
kézenfekvő lenne akkor a lehetőség, hogy töltsük az egész életünket hallásra. Mert akkor úgy kényelmesebb. Tényleg van, amikor az ember annyira tud ragaszkodni az ágyhoz, úgy húz össze, és úgy szeretne az ember aludni és álmodni. Ebből is látszik, hogy ugye nem anyagi természetű pihenés miatt van erre szükségünk, mert hogyha csak anyagi természetű fáradtságot pihennénk ki az alvásra, akkor elég lenne vízszintesen feküdni és nézni a mennyezetlen a repedéseket, de hát ez nem szokott megoldást hozni, és előbb-utóbb ugye az álom anyakebelére térünk meg, hanem ugye alszunk, pihenünk, és egy kicsit a szellemünk, amelyik a testünknek a motorja, és mozgatója és irányítója, az kipiheni magát, egy kicsit kirugózza magát ebből a kényelmetlen búvárruhából, amit a mélytengeri búvárruhából, amit a testünk jelent neki. Ide tartozik még ez a témához a kóma is, ugye amikor valaki nagyon nehéz döntési helyzetbe kerül, kilátástalan, nem találja a megoldást, ugyanakkor a földről nem akar végleg távozni, akkor szokott egy ilyen különleges tudatállapotot létrehozni magának, ugye nagyon hosszú alvás, van, akinek évekig tart. Volt Lengyelországban nemrég egy férfi, aki azt hiszem 26 évig volt kómában, és utána a felesége álhatatosan és áldozatosan ápolta, és aztán utána végre magához tért, mert megtalálta a megoldását. Ezért is van, hogy sokszor azt javasolják kómába esettek rokonainak, hogy menjenek be és beszélgessenek vele a problémáikról, meg tekintsék át az életüket, és nagyon sokszor az hozza vissza a kómába esettet ebbe a világba. És bármilyen nehéz és megterhelő az anyagba szorított lét, és bármilyen csábító, mert ugye ezoterikus körökben divatos azt mondja, én már többé nem születek le, én már elvágyom innen, én már a szellemvilágba, én már oda akarok menni a gyökereimhez. Ugye pontosan a gyöngyhalász hasonlata világít rá, hogy le kell merülni a mélybe, hogy a gyöngyöket megszerezzük, mert ezek itt vannak eldugva, elrejtve. Hamvas Béla úgy fogalmaz, hogy bizonyos fokozatokat csak itt a Földön lehet megszerezni. Ez megterhelő és nehéz, de ahogy a kagyló is ugye gyönyörű gyöngyöket termel a fájdalmas folyamat következtében, hogy a testébe egy idegen anyag kerül, úgy a szellem is gyönyörű gyöngyöket termel, hogy egy számára idegen környezetbe, az anyagba beszorítva kell, hogy működjön, és hát ezt a dolgot azért mondtam el, hogy egy kicsit talán ezzel, ha ezt átgondoljuk, akkor könnyebben viseljük az anyagbazárt üzemmódot, ami azért néha valóban kellemetlen tud lenni, de a gyöngy ott lesz az út végén. Sziasztok gyerekek, hello!